reggelt! Na szóval... Jön egy verseny, főleg elment a hangom, fáj a torkom, és természetesen ma van a verseny, mikor máskor. Úgy volt, hogy 9:30-ig alszom, de csak 8-ig bírtam. Szóval, most addig fetrengik, még nézek valami sorozatot. Ja. Puszi. Hogyne, tudhattam volna, velem is állandóan a Muller-húst nézette. Különben is az egy remek film. Nem tudom, hogy telik ilyen lassan az idő. De már 9:40 van. Még mindig nem fél 10. De szerintem most már felkelek, mert lesztalkoltam magam. Megvan az a dolog, amikor így csak így nézed a riposztjaidat, és azon gondolkozol, hogy milyen lenne, hogyha más lesztalkolni, és rájössz, hogy csak sorozatediteket kezdesz. Újra egy ilyen reális valid tingeket. Szóval még csinálok reggelit, aztán hogy csináltam este, pedig átgondoltam, hogy mit csinálok. Reggelit csinálok, utána lefürdök, bepakolok. Ha minden igaz, ez elég lesz arra, hogy elinduljon a nap. Na csajok, ez itt a művem. Tojásfőzőgép. Őszintén nem sokszor használtam, remélem működni fog. Jaj, úristen. És igen, ez a kőkemény véleményem, hogy remélem, hogy működni fog. Mert ha nem, akkor éhen halok. És nem tudom azt, hogy kakaót igyak, és vigyek termoszba teát a napra, vagy most is teát igyak, és úgy vigyek teát majd. Mert amúgy már kezd visszajönni a hangom, szóval nem biztos, hogy kell. Szóval szerintem kakaózok és viszek teát. Ez egy jó ötletnek hangzik, amíg várom a tojásaim. Szóval lehetne gyorsabb ez a folyamat, de nem panaszkodok, mert 4 darab tojást betoltam a gépbe. Ups. Ja. Addig vágok zöldséget. Puszi! Na itt vagyunk Gordon Ramsay konyhájába, készen vannak a tojások. Úgyhogy meg kell várnom, hogy kihűljenek, mert forró lesz. Vágtam hozzá parapicsát, meg csináltam ilyen fincsi csiamagvas vizet, mint ahogy ezek a jó healthy influencerek szokták. Szóval azt nem tudom, hogyha megcsinálom a kakaómat, addig megiszom, addigra kihűl a tojás, de ezt fogjuk tenni. Amúgy egyáltalán vagyok éhes, de most, hogy így csinálom a tojást, a paradicsomot, meg ezeket, így annyira ilyen healthynek éreztem magamat, pedig nem. Tehát, nem. Mindegy. Ma verseny van, új life-ot kezdünk, a mai nap erejéig. Szóval, igen. Azt nem tudom, hogy a tej, a tojás, a paradicsom, meg a csiamag hogy fog egymáshoz menni. De nem baj. Arra jöttem rá, hogy tojást pucolni elég unalmas dolog. Csak azért, hogy healthynek tűnjek.
nem kell lenne. De elindultunk, most van 4:11, és itt akarok főzni, és meg akarunk. Szerintem elhúzunk. Szülők, és nem főzni. Mert minden mindenki. De hát kivehetnének, és ja, szóval végetek. És még akkor koncentráltunk be ezt. Most még nem tudom, most fordul egy óra, akkor ki, mert a fáj, akkor mondom, ez a házat, nem baj. Ja, akkor úgy, nem szeretem, hogy egy házat, figyelj, vagy egy házat, ez egy házat, és nem mondom, hogy nem. Ugyan, nem mondom, hogy hogy ja, megmondom, hogy ez. Nem mondom, úgy. Gyerekek, én arra jöttem rá, hogy én ehhez értek. Tehát nagyon finom. És itt hullárok meg benne, de nem tudom. Na, ha minden igaz, akkor itt bepakoltam mindent. Megvan minden ruha. Kicsit nehéz mondjuk. Szóval most elkezdem csinálni a hajamat. De amúgy igazából 5 perc múlva indulunk, szóval jókor jut eszembe. Az elválasztást is meg kell csinálnom rendesen. De nem baj! Make love more. És akkor el is indultunk Pestre. Már kb. Gödöllőnél tartottunk, de csak ennyit tudtam felvenni. Viszont a Vasze elvitt minket új Kispestre, szóval egy kis időbe telt, mire megtaláltuk a helyszínt. Kb. fél órában csak Pesten bolyongtunk. De igen. Ó, csajok, elfelejtettem vlogolni. Basszus, már rég itt vagyunk, amúgy már lement az én táncom. Bevágom ide. Mindegy, nem sikerült, de nem lett annyira rossz, csak nem úgy lett, ahogy én ezt terveztem. Most megyünk ikeázni anyussal, meg a többiekkel. Szóval, igen, megyünk ikeázni. Puszik! Még egy menü. Na vlog. Eszünk megint. Reméljük, hogy visszaérünk a Gittának a szólójára, mert hogyha nem, akkor meg fog verni. Eltűnt az egyik zenénk. Majd jó lesz. Ötben már nem muszáj. Megettünk mindent. Megettünk mindent. Nem kell. Milyen volt a nyelvvizsga? Jó volt. Az én osztálytársammal nyelvvizsgázott. Puszi Mici. Így van. Nagyon jó volt a nyelvvizsga, nagyon tetszett, jobb volt, mint amit számítottam. Kettes meg lesz. Ez a konyhában van, ott abban az egykorban Nincsenek nagyobb céljai. Milyen szép helyen vagyunk. az az egykor, oda sütöttem. Svédországban. Az IKEA. És úgy döntött, hogy viszont... Jegyezzétek meg! Ez most vlog lesz? Vagy a privát vlog? Sziasztok! Ez egy creepy táncsú. Anyád! Mi történik?
ilyenek történnek. Kicsit koldiválás a zenében. Székes gondolat vagy, nem tudom. Van egy hatalmas fakanal. Kell neked egy foganal? Na, ekkora kell, ezzel fogok főzni. Lement minden táncunk. Úgy minden rendben volt. Csak rindzseltünk. Szinte ráállított, megvan a cipő. Szóval igazából most már többéből nincs. És igen. Ennyi. Puszi. Ó, nincs itt senki. Magatja. Basszus. Felveszem a cipőm. De minek veszem fel, hogyha oda... Ah! Nagyon fáj amúgy a talpam. Meghúztam. És Lóki nem jó érzés. Sétálni meg úgy áblok lenni. Szóval olyan volt, mint olyan bának volt. Csak én nem nyűgök ennyit. Amúgy már levágom az összes táncot. A Lóki jó volt az összes. Szóval igen, nekem meg az őrületben. Puszi! Már itt vagyunk az eredményhirdetésen. Ugye, onnan rúz a vlog. Még nagyon nem ott tartunk, ahol tartani kéne, nem baj. Fiunk! Orsi, milyen volt a verseny? Igen, ez a vlog. Megint. Igen. Milyen volt az összes? Lóki levágják a részeket. Generációs formáció. Ebben a kategóriában a Keep Watching című produkció aranymérő. Csak nem tudjuk, mi történt. Mindenki kapcsolnak. Megosztott harmadik helyen. Beneath the Silence. Úgyintánci alapistól. Kál Gina. Generációs formáció. Ebben a kategóriában a vágy... Yes! Ezt lehoztátok! Nekem is! Pillanat! Ó! De csét most fogják leharapni a fejem! For Happy Promises. Második helyen Topodán Studio. Novák Anna. Vasával. Ilyen gasakővel. Ilyen gasakő. Esküszöm. Én...
Siórán vágom ezt a cuccot, de annyi a lényeg, hogy itt már nagyon untuk az eredményezést, tehát tényleg rohadt hosszú volt, és soha nem értünk a mi kategóriánkhoz. Szóval elég unalmas volt, de igen. Klasszikus balett junior animáció. Ebben a kategóriában a World című produkció a Pódium Tánc és Balettiskola előadásában aranyminősítést. Van Mónikám? Oké velem? Én nem. Zászló. Fullos a merch. Nagyon jó. Csajok, külön díjat kaptunk? Azt mondod. A legcringe-ebb dologért az életemben külön díjakat kapunk. Tehát gondold már, ha életük legcringe-ebb tánca. És külön díjat. Damn! Mi a fa? Oh! Mi is? Csajok, elindultunk hazafelé. 2 óra után. Éjfél van. Holy time. Ja, mikorra érünk haza kb? Aha, jó. A csajok, hazaértünk 1 óra 18-on. De most minkemet, aztán megyünk csúcsolni. Amúgy nem volt rossz ez a verseny, csak nem a mi világunk, de lehoztuk az egészet, szóval májusban megyünk vissza. Remélem, hogy akkor már jobban sikerül a szóló. De ja.